neve? Diótörő. A diótörő, bizony. Mondjam tovább? Mondom. Hallgatjuk. Mindjárt mondom. Nem halljuk. Mindjárt mondom. Na, most már mondom. Ó, kiáltott föl végül Klára. Mondd a puskám, kié ez az aranyos kis emberke itt a fal alatt? Ez, felelte az apa, mindenkit fog szolgálni. Ő töri föl eztán a sok dió. Azzal óvatosan fölvette, és mikor fakőpenyét is megemelte, a kis ember roppant szélesre tátotta a száját, és megmutatta 2 sor hegyes, hófehér fogát. Klára diót dugott az emberke szájába, és az krak! Egyszerre csak szétharapta. Most már mindenki tudhatta, a helyes kis emberke a diótörő családjából származik, ősei mesterségét űzi. A diótörő kézről kézre jár a testvérek között, az meg vidáman törte a diót. Amikor azonban Rici a legnagyobb és legkeményebb diókat tette a diótörő szájába, egyszerre csak krak, krak, 3 fogacska kiesett. Diótörő állkapcsa meglazult, lötyögött. Ó, szegény kis diótörő, jajgott föl Klára. Elkapta az emberkét Ricitől, és kendőbe pólyálta. Később megvizsgálta sérüléseit, majd így beszélt hozzá. Ó, diótörőkém, ne haragudj, hogy Frici úgy megbántott. Gondosan foglak ápolni, amíg egészséges és jókedvű nem leszel. Rosszal Meyer bácsi meg visszailleszti a fogadat, meg a válladat. Jól értám ehhez, hidd el. Egyszer csak megszólalt a fali óra, egyre hangosabban zörgött, ütni akart, de sehogyan sem tudott. Klára oda nézett. Az órán ülő, aranyozott bagoly leeresztette szárnyát, így az egész számlapot eltakarta csúnya, bőrbe csőrű, merett macska feje. Az erősödő berregésből szavak alakultak. Óra, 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 ó, egér király füle jó, purr, purr, pum, pum. Halkan berreg, halkan, halkan, zendű, csendű, régi dallam, purr, purr, pum, pum. Kondulj, kondulj, kis harang, néki szóljon most a hang, és pum, pum, tompán, rekedten kondul, 12-szer. Klára megborzadt, el akart szaladni, de ekkor megpillantotta Drosselmeyer keresztpapát, aki a fali órán ült a bagoly helyén. Sárga kabátját, mindkét szárnyát lógatta 2 oldalt. Jaj, egyszerre csak vinnyogás és cincogás támad körös körül, és a falak mögött, mintha 1000 kicsi láb szaladgálna és futkosna, és 1000 kicsi lámpácska csillanna a padlódeszkák rései közül. Mindenünnen hosszú, farkú egerek bukkantak és nyomultak elő. Csak
hamar az egész szoba megtelt. Dob, hopp, hopp, rajlással. Az egerek egyre sűrű és egyre villogóbb csapatban szaladgáltak, és végül fölsorakoztak szakaszokban úgy, mint Frici katonái csata előtt. Klára hirtelen olyan fütyülést hallott, amitől a hideg végig futott a hátán. Ó, mit látod, gyerekek? Mit gondoltok? Mindjárt megtudjátok, a padozat alól borzalmas sziszegéssel 7 egérfej bukkant fel, 7 szikrázó koronával. Csak hamar előnyomult a 7 fejű egérkirály, aki 3-szoros sivítással üdvözölte egész serege. Egyszerre indultak a szekrény felé, ahol Klára áll. Trott. A félelemtől úgy dobogott a szíve, hogy azt hitte kiugrik. Majd meg azt érezte, megdermed a vér az erejében. Hátra tántorodott, és ekkor klirr, a szekrény üvege szilánkokra tört. Ugyanakkor éles fájdalmat érzett a karján, de a szíve meg is könnyebbedett. Nem hallotta a sivítást, a fütyülés, minden elnémult. De mi ez megint? A szekrényben Klára háta mögött különös mozgolódást támaszt. Hangocskák zajogtak. Fölkelni, csatára még az éjjel. Fölkelni, csatára! Ezzel a hanggal kedvesen összezengő kicsi harangocskák is csilingeltek. A kis játékom, örült meg Klára, és félreugrott. Akkor látta, szekrényben csodálatos a világosság és sürgölődés, iszkés mozgás támadt. Katonák sorakoztak, babák szaladgáltak, kis karjukkal hadonáztak. Aztán egyszerre fölemelkedett a diótörő. A takarót ledobta, kipattant az ágyból, kirántotta a karját, a levegőben ugrált, kiáltozott. Na, csőcselék csapat, legye-fegye ha, buta egér ha, na, egér ha. Krik és krak, legye-fegye csak. Amint a diótörő leugrott, a vinnyogás és cincogás újra hallatszott. Az asztal alatt számlálhatatlan egér gyülekezett, és mindjárt közül kimagasott a 7 fejű egér király. Mi lesz most? Harc? Biztassátok a diótörőt, mert harc lesz, gyerekek! Hajrá, diótörő! Hajrá, diótörő! Felnőttek is besegíthetnek! Hajrá, diótörő! Hajrá, lehagynak a diótörő! Hajrá, diótörő! Hajrá, egér király! Hajrá, egér! Az egerek Éljenek az egerek! megütköztek diótörő seregével. Amikor már úgy tűnt, hogy az egerek elülkerekednek, Klára feljajdult. Ó, szegény diótörő, s maga sem tudva mit tesz, lekapta a bal lábáról cipelőjét, az egérhad kellős közepébe dobta,
Anya egyenesen az egér király felé. Egy szempillantás alatt a csatatér szétrebben, ugyanakkor Klára még szórósabb fájdalmat érzett a bal karjában, mint előbb. Ezután már semmit se látott. Amikor Klára fölébredt mély álmából, ágyacskáján feküdt. A nap sugarasan ragyogott be a jégvirágos ablakon át. Anya odalépett Klára ágyához, és aggodalmas, ürkésző szemmel nézte. Ó, kedves anyuskám, suszogta Klára, elfutottak-e mind a csúnya egerek? Megmenekült-e a drága diótörő? Csacsiságot beszélsz, felelte anya. Mi bajuk lenne diótörővel az egereknek? De te miattad sok aggodalmunk volt. Ezért nem jó, ha önfejűek vagytok, és nem hallgattok a szülői szóra. Tegnap éjjel a babákkal játszottál, elálmosodtál, vagy valami egér ijeszthetett meg, no, különben nincs is egér a házban. Elég az hozzá, hogy a könyököddel úgy betaszítottad a szekrény üvegét, olyan mélyen vágtál a karodba, hogy versenysegítőt kellett kiszedje az üveg sziláncokat a sebből. Ott feküdtél a földön, körülötted elszólt pici csomó ólom katonája, széttölt alakok, sok más bábú, mézes kalács emberkék, s a diótörő ott hevert vérző karodon, nem vesztett tőled meg az egyik palac. Ó, anyuskám, szakította félbe a kislányom, látod? Ezek az egérharc nyomai. Azért is ijedtem meg úgy, mert az egerek foglyul akarták ejteni a diótörőt. Aztán magam sem tudom már, mi történt. Anya gyengéden így szólt Klárához. Jól van, édes gyermekem, légy nyugodt. Egerek megfutottak, diótörő egészséges és vidám. Benn áll a helyén, az üvegszekrényben. De itt nincsen vége a mesének. Klárának és a diótörőnek és sok-sok próbát kellett kiállnia, mire legyőzték a gonosz egér királynő varázsát. Végül a diótörőből újra jóképű ifjú lett, és azóta is boldogan élnek Klárával, ha meg nem haltak. Merre jártak mind a mese szereplői, a műsor után, majd szólunk nektek, fent az emeleten megnézhetitek a teljes rajzfilmet. Köszönjük, hogy